amíg állok én a színpadon, kiugrik szívem. Szól a bravó, száll az első tapsvihar. Siker! Újra, újra megzavar és felkavar. Látod, ilyen az én sztorim, és most jön egy új regény. Itt a férfi eljött végre, akit várva vártam, jö felém, övé a szív. Hogyha csúgulsz, boldogan kiáltom én. Siker! Szeretettel köszöntjük kedves nézőinket. Siker, fény, csillogás az egyik oldalon, és maradjunk annyiban, hogy a világ legszebb hangja a másik oldalom. Természetesen itt a Hogy Voltban gyakran szubjektív élményekkel is bombázzuk kedves nézőinket. Én bevallom, hogy a 80-as években, ha megkérdeztem az Erzsébet városban, hogy kit kell hallgatni, minden vendéglátós, mert olyan családból származom, azt mondta, hogy a Zsuzsit, és miért kell őt hallgatni? Mert mellé lehet nézni még a lábait is. És a lábak, hogy táncoltak. Igazságtalanság tulajdonképpen, ahogy mondod, hogy a balettáncosnak készült, ugye többször is jelentkezett, és sajnos nem vették fel, de aztán szertornázott, de erről majd még beszélünk úgyis, de azért nagyon fontos volt a mozgás, mint láttuk. Főhősünk tehát ma Cserháti Zsuzsa. Cserháti Zsuzsa énektudásával akár világsztár is lehetett volna. Jellegzetes hangszíne egyedivé tette stílusát, rá tényleg igaz, hogy ezer közül is felismerhető. Az 1972-es Táncdalfesztiválon tűnt fel a Nem volt ő festő és a Repülj kismadár című számukkal. Innentől kezdve sorra érkeztek a rádiós, televíziós felkérések, a fesztivál sikerek. A 70-es évek egyik legtöbbet foglalkoztatott énekesnője lett. Pályafutásának íve a 80-as években hirtelen megtört. Az okokat kereshetjük az akkori kultúrpolitikában, vagy a hatalmaskodó lemezgyári vezetőben, de a kezdetektől önértékelési problémákkal küzdő énekesnőben is. Minden esetre Cserháti Zsuzsa a színpadot nem hagyta el, de csak az éjszakai szórakozóhelyeken kapott munkát. Alig ha nem, a hazai könnyűzene legnagyobb visszatérése is a nevéhez fűződik. Mintha 15 éven keresztül várt volna rá a közönség. A 90-es években újra teltházas koncerteken énekelt, és a Hamu és Gyémánt című lemeze példányszáma alapján aranylemez lett. A következő néhány év minden korábbi sikeres időszakának zenei termékenységét felülmúlta, igaz, sajnálatosan csak meglehetősen rövid időszakra. Férfi társaságban, de műértő férfi társaságban köszöntjük akkor most önöket. Rögtön egy méregfogat kellene kihúznom, ugyanis Sándor András könyvéből készültünk, az Összetört szárnyakból, melyet Kovács Violettával írtatunk, de ki tud többet, ki tud legtöbbet Zsuzsáról? Esetleg Krisztián családi érintettség folytán? Ez lehet, hogy megdöbbentő, biztos, hogy nem én tudok a legtöbbet. Szerintem te többet tudsz, mert amikor ezt a könyvet írtad, biztos utána néztél mindennek. Utána kellett nézni, olyan és bele is ástam magamat az életébe. Hol sikerült? Én viszont csak értem. Ki tud többet Kőbányáról? Igen, szerintem Krisztián. Induljunk. Nagyszülői ház. Mind a ketten ott laktak a környéken, vagy ahhoz közel. Na édesanyád ott is született, ugye? Ő abszolút. Ő. Egyébként most már Kőbánya díszpolgára is, mert az ottaniak úgy döntöttek, nem is most már lassan 10 éve, hogy ő egyébként ezt híreztette is magáról, hogy ő egy kőbányai lány is kész. Abszolút így emlegette magát. Televízióban mennyi anyag maradt, még nem beszélve kronológiáról, lesz miből merítenünk? Nekem meggyőződésem, bár ezek régen készült anyagok, felvételek, a Pulzus című könyvzenei panorámában szerepelt nálam, és az 1 millió fontos hangjegyben. De szerintem ez a következő felvétel is meglepő lesz, mert ez tulajdonképpen a divatcsarnokba vezet, ahol Zsuzsa már énekesnőként tért vissza. 65-ben kerültem ide a divatcsarokba, mint tanuló voltam. A második emeleten dolgoztunk, egy összevont osztály volt, az ajándék és az illatszer osztály. Ott dolgoztam tanulóként, és így szabadultam fel. Tulajdonképpen mi a szakmád? Óraékszer szakmámban eladó vagyok. Amikor ide került tanulónak, egy egészen vékony, törékeny kislány volt, és nagyon nehezen tudta, vagyis bírta azt az erős fizikai munkát, ami a kereskedelemmel párosul. És akkor ő nem sírt, nem panaszkodott, elment tornázni. Úgyhogy véleményem szerint, ha előbb kezdi, kiváló tornász is lehetett volna, de ezt ő nem célnak tekintette, csak eszköznek ahhoz, hogy ezt a munkát jól elvégezze. És miután én ezt tapasztaltam, és ezt végig figyeltem, biztos voltam benne, hogy sikerülni fog ezen a pályán is eredményt elérni.
elérni. Hogy lett ő énekes? Tehát kifedezte fel? Ott van ez a lány a pult mögött, segíti a vásárlókat. Ez is rengeteg történet van. Őt a Máté Péter, a saját bevallása szerint a Máté Péter fedezte fel. Én ezt másképp tudom. Én is másképp tudom. Széchy Kati. Széchy Kati, a másik legenda. A másik legenda nővére. Is. De még volt kollégámat, no. Táncos Gábort is megemlíthetném. Ő a Hotel ifjúságban a Bergendi együttessel énekelt, mármint Zsuzsa, és ott játszott a Táncos Gabi is. Mindig föl szokták tenni ezt a kérdést, hogy hogyan lesz egy zenész-zenész, hogyan lesz egy énekes-énekes, és már három történetünk van. Tehát valószínűleg úgy lesz egy ember énekes, hogy többször fedezik föl. Ez most már biztos. Egyébként ő maga mind a három nevet említette. Tehát a Széchy Kati is, a táncos féle vonal is, és ugyanígy a Máté Péter is megjelent, tehát... És azért fogok erre fordulni, többször egyrészt nagyon régen nem találkoztunk, másrészt az, hogy az Akácfa utcának milyen fontos szerepe van a ti életetekben, ugye nem csak az, hogy az élet... Hogy én a mai napig ott élek. Ott is élsz ráadásul. Hát az, hogy az életük első tényleg kifizetett önálló lakás az ott vásárolódott meg, hogy ilyen nagyon csúnya szót használják. Fiatal. Sőt, annak idején ott fedezték fel, az Akácfa utcában volt egy klub. Balaton? De hogy klub? Balaton mi volt hogy... Ez egy étterem volt, Balaton étterem. Így van, ahol Balaton a Széchy Kati egy pincérnő volt ezen a, ebben az étteremben. Széchy Pál testvéréről van szó. És ott már az édesanyját kapott lehetőséget arra, hogy amikor lementek a táncos műsorok, akkor elénekelje néhány dalt. És amikor Széchy Kati meghallotta, hogy milyen jól énekel, azonnal felhívta a nyilvános készülékről a testvérét, hogy gyere le, hallanod kell, mert itt egy csoda. És először le sem azt hitte a Pali, hogy azért hívja a nővére, hogy villogjon bele, hogy itt a híres énekesnő testvére, de közben nem. Lehívta, hátul meghúzódott Széchy a közönség legvégén, és azt mondta, hogy igazad van, tényleg egy csoda. És utána adott lehetőséget neki, amikor a Pajerrel a közös országjáró turnén elindultak, és ott vokálozott. Vokálom. Így indult el. Volt egy fiú, álló fiú, nem szerette senki, úgy érezte, el szeretne menni. Álva fiú, jöjj vissza, hová sírsz, mondd, hová. Hogyha ilyen nehezen fejtettük meg az indulást, az azt jelenti, hogy akkoriban nem volt lehetősége egy tehetségnek magától áttörni a falon, kiemelkedni? Olyan lépcsők, hierarchiák voltak, amik kikerülhetetlenek voltak? Nem. Egyáltalán nem. Furcsa módon ő, aki nem a rádióban, meg a televízióban futott be, hanem elnézést idézőjelben az éjszakában. A különböző lokálokban, bárokban, és azt valahogy úgy a szakma lenézte, hogy miért a mai napig nem tudom, amikor ő végre a televízió képernyőjére került, az tulajdonképpen a Táncos Gabi és az én közreműködésemmel történt a dolog. Ő volt talán az első olyan magyar pop-rock énekes, akinek a hang tónusa erősen jazzes volt, továbbá nem ez a kelet-európai mezzoszoprán, vagy szoprán rosszabb esetben, hanem olyan dögös, ahogy ezt a szakmában mondják, olyan volt, hogy az embernek a szőr fölállt a karján, amikor énekelt. Borzasztóan szerette volna ezt a hangot, amiről Módos Péter is beszél, énekelni, de akkor nálunk az egy ideig nem volt divat. Most kimondjuk, hogy milyen hangról van szó? Igen. Ő hogy nevezte ezt? Olvastátok? Igen. Feka hang. Azt igen. Írt, hogy feka hang. Amerikai jazz. Szól, igen.
Ezt ő így nevezte még abban az interjúban is, igen, amikor én 16 évesen találkozhattam vele, lásd, Akácsa utcai. És ebben egyedül volt, egyeduralkodó volt. Na de más kellett neki énekelni. Tehát azért nagyon sokáig ő teljesen más stílust énekelt. Akkor még nem volt befogadó a magyar könnyűzene, vagy a magyar könnyűzene irányítója, akkor még nem voltak befogadó. Na most hadd idézzem. Nem nagyon tartottunk ott, amit a Péter mondott, hogy a táncdal éneklésnek volt egy bevett formája, ami egyébként szerintem egy igen szűk forma, és mindenki így énekelt, mindenkinek így kellett énekelni, és kész. Megboldogult főnökömnek, Bánki Lászlónak, aki a könyvzenei rovat vezetője volt a televízióban a 70-es évek elején, volt egy jó mondása, találó mondása, hogy a rádió csinálja a slágert, a televízió a sztárt. És ennek kapcsán a Zsuzsa végül is a televízió révén került föl a topra, a csúcsra. Kicsi, gyere velem rózsát szedni, amíg el nem megy a nyár. Addig kell az ilyet elvégezni, míg virul a határ. Kicsi, gyere fel a hegycsúcsára, arra repül a madár. Addig szeretnék a csúcsig jutni, míg van napsugár. Bánki Ivánt is megkérdezzük, akkor rendező kollégánk. Hogyha Cserháti Zsuzsa, akkor milyen emlék? De nagyon sokat dolgoztál vele, tehát számodra ez a hang, ez a megjelenés. A Zsuzsa szép volt, de mindenek előtt tehetséges volt. Fehér négel hangja volt, ezt mondtam, amikor itt az adás előtt beszélgettünk róla. Hát én azt a 72-es fesztivált, ahol első fesztiválosként fellépett, azt rendeztem. És hát ott is igen, kiemelkedő sikere volt a szakmai közönség előtt is, és a nézők szemében is. Szakmailag azért tegyük helyre ezt, zeneművészeti kérdés következik, a feka vagy fehér néger hang tulajdonképpen mit jelent? Mit akar? Itt már szó volt egy sok levegős képzésről. Így van. Nem ezt a kelet-európai... De tudott egyébként ilyen szoprán, lenni? Tudott volna ilyen lenni? Minden további nélkül. Ez is meg. De ő neki hát, olyan ízlése volt. Ott van néhány rádió felvétel, ami erről tanúskodik, hogy rengeteg ilyen táncdal van, amit így... Ahogy ezt mondják, olyan ambitusa volt, amiben belefért ez is, meg az is. Ha tudnék szeretni, egy csókért remegni, én szívből szeretnék. Ha tudnék feledni, vidáman nevetni, csak csókolnék száz éjszakán. A szerelem csak egy szép játék nekem, nem tehetek róla, ez a természetem. Bánki Iván szájából elhangzott először, meg Cserháti Zsuzsa legelső dalában is az a szó, hogy siker. Ezt akkoriban ő hogy volt képes megélni? Hitt ebben, András? Talán akkor, amikor tényleg voltak sikerek, kézzelfogható sikerek, akkor igen. Csak aztán nagyon hamar jöttek jött az árnyoldala is ennek. Minden korszakban. Hát hiszen nektek pontosan tudnotok kell, hogy a nagy lemez sem volt egyszerű neki annak idején. Tehát amikor a fénykorát érte Zsuzsa, ugye két lemeze volt, és az sem volt egyszerű elérnie. Tehát nem úgy következtek az életében a sikerek, vagy az eredmények, ahogy a másnak a pályatársak közül. Ő neki keserves csatákat kellett megvívnia, és az ő pszichéjében ez alig, hanem gravírozott nyomot is hagyott. Voltak ellenfelei, ellenségei, voltak nem is szakmai ellenségei, tehát az énekes szakma őt tökéletesen elismerte. Ezzel együtt a hivatalosságok is, és én most nem valamiféle politikai vonalat értek ez alatt, hanem egyszerűen az a karakter, amit ő képviselt, mind hangban, mind személyes megjelenésben,
az valahogy nem illett bele abba a nem tudom, hogy fejezzem ki magam, abba a sablomba, amit elképzeltek. Én emlékszem, hogy megtámadtak bennünket, hogy valakit foglalkoztatni akarunk a Táncdal Fesztiválon, akinek az életmódja nem felel meg a szocialista életmód igényeinek. Úgy képzeljétek el, hogy ez minden, életének minden korszakában megtörtént. Tehát, hogy ha nem pont ilyen, de valami mindig volt. Tehát az árnyék, vagy fény mellett ott volt az árnyék is. Rajta ragadt egy bélyeg, nem tudok más szót, vagy főnevet mondani, az, hogy ő az éjszaka énekeslője volt. De volt ilyen más is. Más is volt, a Mátrai Zsuzsa. A Mátrai Zsuzsa. Így van. De azért ez rajta maradt egészen addig, amíg a televízió, a rádió nem kezdte el foglalkozni. Hát amíg bebizonyította, hogy ez ennél sokkal több. Másnap suli helyett vár, a színházba lógtam el. Hát a felvett a karba a pálcás ember. Nézzem, hogyan vezényel, de ekkor hirtelen. Külön fogott a portás, kihajított mérgesen. Oly szépek, gyönyörűek, a táncos lányok. Az biztos, hogy egy hihetetlen vívódás lehetett, amivel nagyon sokan, akik előadó művészettel foglalkoznak, nők, ugye meg kell, hogy birkózzanak, hogy a gyerek, vagy a színpad, vagy a hivatás. És ugye Cserháti Zsuzsa ezt is mind a kettőt együtt akarta csinálni. Hát én voltam az egyetlen ember ebben az országban, vagy akkor az első ember, nem tudom, többen vannak-e, akivel az apukája volt gyesen. Ehhez levelet kellett írni. Ez egy nagy történet. Igen, volt az időt. Minisztériumi engedélye. Így van, és akkor, és hát velem az apukám volt gyesen ezt. És még dalszövegírásra is adta fejét. Így van. Ugye? Hogyha, hát én egyetlen egy bizonyítéket ismerem. Évekkel ezelőtt megkeresett egy barátom, akivel együtt dolgoztunk egy munkahelyen, és ő volt az, aki megvett bizonyos felvételeket, illetve azoknak a forgalmazási jogait. És akkor találtunk egy olyan dalszöveget, amire, vagy egy olyan felvételt, amire be volt vezetve egy édesapám írt a szöveget. Ő nem volt barátkozó alkat. Inkább azt mondanám, hogy valahogy mindig egy külön elvarázsolt világban élt. Ő igazán, ha szabad ilyet mondanom, nem érezte magát jól egy ilyen nagy pódiumon. Félénk volt. Krisztián, javíts ki, ha nem úgy látod, mert te jobban ismered. Ez is igaz. Én azt gondolom, hogy ezt nagyon sok emberre rásütik, de ő öntörvényű volt a szónak abban az értelmében, hogy úgy rendezte a kapcsolatait a 70-es években és a 80-as években és a mindenféle években, hogy nem volt tekintettel arra, hogy ebben vagy avval az emberrel hogyan kellene beszélni, és vannak olyan emberek, akik simulékonyak, vagy jól helyezkednek, vagy pontosan tudják, hogy kivel milyen hangot kellene megütni. Ő azt a hangot ütötte meg, amelyet ő szeretett volna. Gondolom ez néhány embernek nem tetszett. Meg annyira fiatal volt, hogy arra gondolt, hogy miért kéne alkalmazkodnom. Szóval mint minden, a Zsuzsa zseniális énekesnő volt. Tulajdonképpen a bárokban azért énekelt, mert jobban érezte magát a kicsi közegben. Én megnéztem, mint néző, az előadás módját, és azt mondtam, hogy fél ettől a nagy pódiumtól, a több száz vagy több ezer embertől, visszahúzódó, látszik rajta a félénkség. Hát mostanában az a divat, hogy az énekesnők ellenkezőleg szélsőségesen kitárulkozóak. Na, ő nem ilyen volt. És nagyon-nagyon érzékenyen érintette az is, amikor Erdős Péter annak idején megkínálta a lehetőséget. Miért néztél rám? Mert te is biztos sokat... Mint a szakma jól ismerőjére. Igen, pontosan. Hogy Erdős Péter mindenki az oda ment hozzám is, hogy álljak be a Neoton együttesbe szólistaként vagy vokalistaként. Én kértem 3 nap gondolkodási időt, ő pedig egy életen át hordozta a tüskét. Igen,
Igen. Hát ő sem állt be. Nem volt hajlandó. Mindannyian azt mondtuk, hogy túlságosan szólista alkatok vagyunk. Majdnem sírva mesélte, hogy az Erdős Péter milyen ajánlatot tett. Ezt nem tudta megemészteni. Biztosan tudod. De egyébként persze ezt utána évtizedekig emlegette, túl komolyan vette ezeket a dolgokat. Szerintem pontosan azért, amilyen impulzusok érték ebben az időszakban. De mi tényleg szerettük, és mindenki szerette. És emlékszem, amikor a Magyar Rádióban talált egy nagyon-nagyon lelkes mentort, hogy így mondjam, Bágya András személyében, aki, amikor én bementem a stúdióba énekelni, akkor azt mondta, hogy ezt hallgass meg, milyen gyönyörű. És a Cserháti Zsuzsa dalát játszotta le. Boldogság, gyere haza! Késő van, gyere haza, honnan jössz, nem érdekel, gyere haza, csak ennyi kell. Olyan csinos, szexi volt, szőke, vékony, majdnem azt mondhatnám, olyan volt, mint a Marilyn Monroe, ilyen nagyon szexi, és a Zsuzsa, látom a képeken, szerette ezeket a szép nagy toaletteket, ezek nőies tulajdonságok. És szerette, amikor egy tánckarban körülötte, csoportban, csapatban érezte magát, és nem elsősorban a vendéglátóba menekült, hanem kereste ezt a légkört, amiben jól érezte magát. Nagy ruhák, toalettek, tánckar. Amíg én együtt dolgozhattam vele, és ez volt valamikor a 80-as évek eleje, a Kati említette, és én nekem felcsillant a szemem, a Nagy Toalettek, a Rendezvous a Royalban című kétrészes produkcióban dolgoztunk együtt. A Nagy Toalett rétegét, egy gyönyörű, elegáns nagy stílusú. Abban tudod, ő énekelt egyszer egy magyar sláger, egy veleget, 30-as, 40-es évek, és egyszer egy angol nyelvű sláger, egy veleget. Nem csak egyedül, többen, több színész is volt mellette, de mint énekes, kiragyogott ebből a csapatból, nem csak azért, mert jobban tudott énekelni, mint X vagy Y férfi színész, hanem azért is, akik egyébként egészen jól énekeltek, hanem azért is, mert az a sugárzása, ami abban a pillanatban, hogy ezt a ruhát fölvette, ő, amit mondtad, Marilyn Monroe lett. Így van. A Zsuzsa, ahogy magára öntötte ezt a ruhát, magára öltött egy nagyvilági, egy világsztár attitűdöt, és ezt hibátlanul és hamisság nélkül tökéletesen produkálta. Már a hangfelvételen is, ami ugye playback volt természetesen a felvétel, előre fölvettük a hangot, de a hangfelvételen is egy másik Cserháti Zsuzsa hangzott, amikor angolul énekelt, és egy másik Cserháti Zsuzsa, amikor magyarul énekelt. Oh, what's the good for my caring is someone is sharing this arms with me. Or do he has another? ...1979-ben volt egy ilyen, hogy intervízió, ahol a szocialista országok és nyugati országok is felléptek a lengyelországi tengerparti Szopot városában. Intervíziós dalfesztivál. Csak a Magyar Televízió versenyzőjeként Cserháti Zsuzsi volt szerencsém kísérni ide. Ő mint énekes, én mint zsűritag. Elénekelte, ha jól emlékszem, a Különös Szilveszter című nagy sikerét, borzasztó jó volt. Örjöngött a közönség, olyan sikere volt. Úgyhogy aztán a zsűrizésen második helyezett lett. Egy szovjet versenyző volt, énekesnő, az első díjazott. Dinikú pacsirtáját, mindenki ismeri a pacsirtát, zenekari változatban, ő szöveggel elénekelte a szovjet versenyzőnő. Nagyszerűen, ezt hozzá kell tenni. Igen ám, de a versenykiírásban az volt, hogy opera, operett, népdal, népies műdal nem szerepelhet a versenyben. Hát szégyen ide, szégyen oda. Én ezt szóvá tettem a zsűribe, diszkvalifikálták a szovjet versenyzőnőt, akit én nagyon sajnáltam, de a Zsuzsát meg még jobban sajnáltam volna másodikként, így aztán előreugrott elsőnek, és ő nyerte meg a Szopoti Dalfesztivált. A Különös Szilveszterre? A Különös Szilveszterre. Akkor tisztázzuk már, ezt a dalt először ezek szerint Cserháti Zsuzsa énekelte, nem a generál, a Csárdi Féle generál? De, csak ő ezt énekelte, ezt választott a versenydalának. Akkor hallgassuk gyorsan ezt meg. Ügyesen.
csaszinkában kékasszony énekel. Száz éves útnál egy vidéki kislány kéri, hogy vegyük fel. Keresztül a városon berézünk sok ablakon. Vigyázok, hogy el ne szédülj, átölek a rohom. Részegek a csillagok, pesgőt iszik fenn a hold. Álmos öreg felhők között furcsán én bajok. Külön szilveszter, közön egy hó. Kaptam egy dalt, az volt a címe, hogy Édes kisfiam. Bradány Iván írta a szövegét, ki van nyomtatva Kottával, Kovács Kati rádió felvétele, de a feléneklés előtt pár nappal csörög a telefonom otthon, kezembe ruhazsák, Cserháti Zsuzsa vagyok, szeretnék valamit kérni tőled. Igen. Lesetettem a ruhazsákot, cipőben álltam, egy órán keresztül telefonált, ecsetelte az ő magán életét, hogy mennyire, mondhatom, Krisztián, hogy óriási szüksége van lelkileg arra támaszra, hogy megkaphass ő ezt a dalt, hogy elénekelhesse előlem vagy tőlem a dalt, és hogy ne sértődjek meg, de én megmenteném az ő magánéletét, ha nekiadnám ezt a dalt. Egy órán keresztül mondta, és nyilván mindenki tudja, hogy ez egy óriási sláger volt, és nagyon nehezen mondtam le róla, de egy óra múlva azt mondtam, hogy rendben van, Zsuzsa, tiéd, ha ezzel tudok rajtad segíteni, akkor természetesen leveszem a kezem róla, és a tiéd a dalmától. Itt vagy velem, mint egy új remény. Éjszakát felváltja fény. Csak egy perc elhéz, s nézlek boldogan. Úgy vártam rá, édes kisfiam. A régi vágy újra szánnak én. Négy dal csusok kinn az esti szép, minden bánatom eltűnt nyomtalan. Mosolyog rám, édes kisfiam. Rácz Katit köszöntjük nagy szeretettel, meg azzal a hanggal, ami neki van, és Vanság úrra is ugyanezt mondhatom hangilag. Ez a korszak, amiről most beszélünk, ez az éjszakai helyek királyságának a korszaka volt? Abszolút. Abszolút. Sokan jártak le? Igen. Például a Molenba. Én nagyon-nagyon sajnálom a mai fiatalokat, hogy nem érezték annak a stihét, a feelingét meg, amilyen az úgynevezett nagybetűs éjszaka volt. Hallottam, hogy a Kati mesélte, hogy Kovács Kati, hogy a Zsuzsi ott jobban érezte magát. Érthető. Tűnik abba pillanatban, hogy a közönség közelebb van. Én azt szoktam mondani, hogy jobban érzed az illatát. Tehát nem, amikor kimész egy nagy színpadra, és tudod, hogy 10 000 ember azért jött, hogy neked csápoljon. Csápolnak, mert azért jöttek. De amikor kimész egy bárba, ahol nem tudják, hogy ki a Cserháti Zsuzsa, nem tudják, ki a Majsai Gabi vagy a Rácz Kati, mert bejön a külföldi, ott meg kell küzdeni. Ott csak azt tudják, hogy hú, de jól énekel, vagy nem énekel jól. És valóban ez egy csodálatos világ volt, egy mesevilág volt, hogy kimentünk hatalmas nagy tollakkal a fejünkön. Ez például nagyon érdekes, hogy amikor én kislány voltam, mert pont 10 év volt a Zsuzsa és én köztem, én mindig arról ábrándoztam, hogyha nekem nagyon sok pénzem lenne, akkor én megvennék egy bárt, és oda senki nem jöhetne be, és csak nekem énekelne a Cserháti Zsuzsa. Abban az időben ketten voltak szólisták a Müller Rouge-ba, Cserháti Zsuzsa és a Munkácsi Sanyi, és mindig három volt, mindig két nő és egy férfi, és én lettem a nagy kiválasztott, és bevitt a fickondos a Zsuzsinak bemutatni, és soha nem felejtem el, hogy megfogtam a kezét, és én elkezdtem sírni. Hát ő volt a mindenség. Úgy nőttünk föl, ugye a mi generációnk, akik valamennyivel fiatalabbak a Zsuzsinál, hogy hát a Cserháti az istennő, hát itt nincs mese.
És hát nem brühűhősen kezdtem mesélni, hanem könyvbe lábadt a szemecském. És azt mondta nekem a Zsuzsi, most cikizel, mondom, viccelsz, köszönöm az Istennek, hogy itt lehetek veled. És valóban hosszú éveken keresztül egy öltözőbe élvezhettem magát a, bocsánat a szóért, a cserháti jelenséget. Ő nem hitt ezekben a jó szavakban? Legnagyobb szeretettel közeledtél. A Cserháti Zsuzsa nem egy átlag énekesnő volt. Ezt valljuk be, a Cserháti Zsuzsa zseni volt. Egy egyszerű lány, akinek se a papa, se a mama, senki nem volt muzsikus. Tehát nem volt kitől örökölni a génekbe a zenét. És ön egyszer csak valaki onnan föntről lenyúlt, egy szikrát adott ennek a csodálatos nőnek a szívébe, a lelkébe, mert itt, itt meg innen énekelünk, ezt így szoktuk mondani, és neki ez mindenütt ott volt. Tehát ő zseni volt, tehát ő kijött a színpadra, és ott volt a zene, a dög, a steig, minden. És ez valahol ki kell egyenlíteni. Tehát a természet mindig kiegyenlíti egymást. Tehát én úgy gondolom, hogy a Zsuzsikámnak azért volt egy hát mondjuk ki kicsit nehéz természete, mert ő a muzsikába adta magát, és úgy volt vele, hogy gyerekek, ilyen vagyok, kellek, nem, nem. De hát rengetegen elfogadtuk őt. Imádtuk. Így van, Gábor? Így van. A Majsai Gábornak nagy tapasztalata van. Volt az az híres korszak, ugye az Európa együttesen, rengeteget léptetek fel külföldön, hát ott éltetek együtt. Hát igen, sőt. Romantikus körülmények között, enyhén szólva. Először úgy volt, hogy kerestünk egy dobost, már kész volt a zenekar, és akkor megjelent Csüri Laci, alias Szőrös, és azt mondta, hogy hát ő szívesen játszana velünk, és hoz egy meglepetést. És hát a meglepetés Cserháti Zsuzsa volt, hogy ő is betársul a zenekar, és mi leszünk a kísérő zenekar, az Európa Együttes. És hát az embertelen öröm évek voltak a elején természetesen, aztán egy kicsit megrodjant a kapcsolat, de az elején napi, heti négyszer próbáltunk, reggeltől estig, este felmentünk a Szőrösnek a lakására, pókeresztünk hajnalig, és ez másnap ugyanígy kezdődött. Előre Zsuzsika főzött nekünk valami finomat, nagyon szerettük egymást, és nagyon jó volt, csak kevés fellépésünk volt, és egy idő után, ugye akik már voltak a zenekarban külföldön, azok mondták, hogy próbálkozunk meg, menjünk ki. Tehát persze bonyolult volt, akkor nem volt olyan egyszerű, hogy ki az ember csak gondol, hogy ez kimegy külföldre játszani. Nagy szervezkedést igényelt az egész. Ahhoz voltunk szokva, hogy lejátszunk másfél órás, két órás bulikat, és kimentünk külföldre, és hát ott eleve hosszabb időt kellett játszani, volt olyan, hogy 8 órát. Azt nem felejtem ezt a hamburgi nagy halált, az, hogy minden áldott nap 8 órát zenél. Hát egy zenész nem tud 8 órát játszani teljes odafigyeléssel. És hát ugye a Zsuzsinak a legfontosabb, hogy ő nő, és ott volt 5 elnézést kan, aki állandóan a csajok után rohangált, szegényt ott hagytuk egyedül sokszor, akkor cipeltük magunkkal, attól függetlenül nagyon sok poén is volt még abban az időszakban, és akkor nyilvánvaló, hogy nem érezte olyan jól magát, és ez egy idő után egyre elmélyült, hogy ő magányos, ugye? És érdekes, hogy ott nagyon sok udvarlója volt, de senkivel nem láttam, hogy járt volna, vagy elsétáltak volna titkos helyekre. Úgyhogy én nagyon szerettem, és sokszor össze is jártunk, egymás szállodaszobában mondtam, amikor vettem egy új lemezt, hallgass meg, Zsuzsik, ezt hallgass meg, milyen jó. És akkor mindig mondta, Gabikám, szállj le a földre, megyünk zenélni. A boldogság és én nem jöttünk össze sohasem, amíg nem kerültem el hozzá. A boldogság is én, az vadonatúj szerelem, amíg nem találtam rád. Egyszerűnek tűnt a világ, éltem úgy, ahogy azt mástól láttam, bölcs nyugalom. Szépen szerényen állom.
boldogság is. Yeah. Most jöttünk össze igazán, most hogy itt vagy már velem, most van mit féltenem. Mert a boldogság is él, azt te megél. Köszönjük, azért nem volt soha az életben rivalizálás, mert mi nem le, hanem fölgyújtottuk egymást. Van egy olyan zenei kifejezés, hogy stenker, ugye, ami a zenétől való izgalmi állapotot hozza elő az énekesből. Na hát mi a Zsuzsival stejgoltuk egymást. És nagyon szerencsések voltunk, a Zsuzsi hoztam mindig az Aretha Franklin-es szólos tögöt, én meg mindig hoztam a jazzes vonalat. Tehát egy pillanatig nem volt szó arról, hogy te, én ezt szeretném, te miért azt énekel, bocsáss meg kérlek. Tehát nagyon jó volt, viszont volt egy dal, a How High the Moon, ez egy Ella Fitzgerald dal, és ezt édesanyád is imádta, és én is imádtam. Ugye hát egy nagy jazz standard. És ezt megcsináltuk ketten a Zsuzsával a Fortunában, és az akkori Aranyi Fiak azért az egy finálé dalért jöttek föl. Krisztián, te ebből a világból mennyit érzékeltél akkor? Semennyi. Persze, nem sokat. Voltál. Hát én, igen. Egyrészt, másrészt meg ő ezt. Akkor most ezt kiterjesztetjük arra is, hogy milyen volt a hitvallása. Azt mondta mindig, hogy vannak akik ácsok és könyvtárosok, én meg énekesnő vagyok. Mm. És ő ezt úgy fogta föl, hogy esténként összepakolta magát és elment dolgozni. És aztán hazajött. Dolgozott egész éjszaka, majd lefeküdt aludni és 4 órával később fölkelt, összekészültünk, beült a kocsiba, elvitt engem az iskolába, majd hazament és lefeküdt aludni. És aztán persze később, azért elég nagy fiú vagyok, hogy egyedül menjek, de hogy ő vállalta, vagy legalábbis vállalni próbálta évekig ezt a dresszúrát, ami ezzel jár. Hova rakjuk föl a világ zenei polcának a hanyadik szintjére Zsuzsát? Kikkel együtt? Ez nem sport, tehát nem lehet az, hogy ő az első, nyilvánvaló, hogy a elsők között van, de én nyugodt szívvel kimerem jelenteni azt, hogyha most az Aretha Franklin mellett lépett volna fel Amerikába, akkor se nagy sikere lett volna, és senki nem vette volna észre, hogy most magyar énekesnő. Persze, amikor egy kicsit jobban beszél angolul, akkor nem veszik észre, hogy... De énekelni jól tudod angolul. Hogyne? Természetesen, természetesen. Hogyne? Hogyne? Tökéletesen. Amikor együtt játszottunk, akkor az bosszantott nagyon, hogy hát tényleg, hát mindenki süket, hát nem látják, hogy mennyire jó énekel. És ezt nem értettem meg, hogy tényleg miért kell ahhoz egy irtozatos profi szervező és menedzser, hogy az embereknek kinyíljon a füle. Egy-két gondolat, és mert fontosak, hát elmondom neked. Megtanulhatod, le is írhatod, mert meg kell jegyezned. Könnyű, mint az egyszer egy, mondd ki bátran, azt, hogy egyszer itt maradsz, végleg állam. Kette könnyen juthatunk minden jóhoz, meg amit számtanunk, hű, meg amit vállalunk, hű, hogy senki más az életünkben nem jut szóhoz. Újra szerencsés vendégek érkeztek hozzánk, szerencsések, mert egy színpadon, egy szobában, egy stúdióban lehettek Cseráti Zsuzsával. Akkor, amikor visszatért, akkor ismerkedtünk meg. Méghozzá, ha jól tudom, de cáfoljatok, hanem az 96. 1996. És akkor volt egy közös barátunk, Valla Attila, aki éppen a visszatérő lemezét írta, és Székesvérváron nekünk a Herci Musicalt is ő írta, a magyar szöveget Valla Attila. És nagyon jobban voltam Attilával, és mondtam, hogy egy kérésem van összességében az életemben, hogy le kell hoznod Cserháti Zsuzsát, nem tudom, hogy csinálod, de egyszer csak ott volt. Gondoltam, hogy ha meghall énekelni, akkor talán valami közös lélek felbukkan kettőnk között, hiszen mivel én ismertem és éreztem mögötte azt a személyiséget, ami vonzott és szimpatikus volt, így gondoltam, hogy ez a találkozás sikeres lesz, és sikeres is lett. Itt Adrián visszatérésről beszélsz, és azt gondolom, hogy erről a 12 évről, ugye Krisztián valahogy így foglal, tudom, te számokban nem vagy ott, maradjuk, hogy 12 év, András könyvéből is tudjuk. Nem, én történt. 12 év, ami tulajdonképpen hát egy szakmától való
úgy távolmaradás, hogy ekkor ez a bizonyos különböző vendéglátóhelyeken külföldön való fellépések sorozata, és az, hogy ő visszatért, a mellettem ülő Rózsa Istvánnak nagy szerepe volt. Az egyik barátomnak volt egy stúdiója, aki a születésnapját ünnepelte, és a Márhogy stúdiónak, és ott felkérték a Zsuzsát énekelni. Én lementem, mint aki a stúdiónak is megrendelője volt, de mondták, hogy a Zsuzsa fellép, és meg akartam hallgatni, mert nem voltak csak emlékeim a tévéből, a személyéről. És ott meghallgattam, és mondtam, hogy ez brutál. Tehát ez nem ment el itt semmi, lehet, hogy különleg lett némi változás, na de hát ez egy korosztályos kérdés, nem pedig, és hangi kérdés, ez nem, hogy mondjam, ez az Ella Fitzgeraldos dolog, ez mindig bejött nekem amúgy is. És akkor mondtam a Zsuzsának, bemutattak minket, és mondtam a Zsuzsának, hogy te figyelj, fél év múlva meg foglak keresni, én akkor épp a Charlie csináltam, és akkor nyakig ültünk abba a dologba, de mondom, fél év múlva meg foglak keresni, amit ugye élettapasztalatából nem hitt el, de aztán azt hiszem érte egy pozitív csalódás, hogy megtörtént, és akkor mondtam, hogy csináljunk egy lemezt. Ez volt az első rész, a visszatérés első része. Másik része az az élő része. Azt nem felejtem el, azt akárki, akárhogy mondjam, olyan én mondtam, tudom, hogy mit mondtam, és a szerzői jogon sem változtatom. Az a kis stadion volt, amikor a Charlie a kis stadion koncertje volt, és ott jött vissza, ott volt a comeback-je tulajdonképpen a közönség előtt, és kb. Felkísértem oda a színpad sarkára, és mondtam, figyelj Zsuzsi, ha ezt a 10 métert átvészeled és nem esel össze, akkor te befutsz újból. Sosem volt olyan, amikor valakinek megjelenik az első lemeze, majd megjelennek a sorlemezei, és innentől ő sztár, majd egyszer csak eltűnik, és néhány év múlva újra sorlemezei jelennek meg. Én azt gondolom, hogy nem lehet egy ilyen pályaképet felrajzolni, és ezért elsősorban nem mint visszatérésre gondolok, hanem mint lehetőségre. Persze mondhatjuk vissza, mondhatjuk ezt comebacknek is, igen, ez már megjegyzésedett Magyarországon, meg az Istvánnak köszönhetően ez tényleg az lett, ami. De ezzel együtt az ő pályaképében nem pusztán az fér be, hogy itt valahol nagyon mélyen volt, és onnan vissza kellett jönni, hanem sosem volt igazán magasan. Azért hozzátenném azt, hogy egy nagyon érdekes korszakról beszélünk, mert a Zsuzsa pályafutása egy rendszeren, politikai rendszeren átívelő pályafutás volt. Tehát azért ott volt egy előző rendszerben egy tiltott, tűrt, támogatott korszak a művészeknek. Ebben a döntéshozóknak volt szerepük, hogy ki a tiltott, ki a tűrt, ki a támogatott. Tehát ez meghatározta nyilván az előző korszakán. És akkor úgymond egy rendszerváltás utáni piac, ha úgy tetszik, lemezpiac nyitás, ahol nem 20 magyar hangfelvétel jelenhetett, meg 20 magyar bakelit, hanem kinyílt egy piac. Szabad lett a pálya, és ha egy vállalkozássá lett, mint ahogy egyébként a világ minden táján vállalkozássá lett a showbiznisz ezen üzletága is, és akkor én azt azért értékelem nagyra, mert ott nagyobb volt a megmérettetés 90 után, ugyanakkor sok olyan művésszel dolgozom, és hát a Zsuzsa pályáján is a klasszikus nagy dalok a visszatérés előtt is, tehát a 90-es évek előtt is, az maradt meg, mivel egy tévé, egy rádió volt, amit konzervált az akkori média. Tehát itt egy furcsa egyvelegről beszélünk a két korszak kapcsán, mert ez egy ív, egy ilyen kis magyar kultúrtörténeti értelmezésbe kell ezt az egészet látni.
Elment például két vidéki városba, úgymond számüzetésbe, hogy András könyvéből tudjuk, az egyik Szeged volt, a másik pedig Debrecen, és ott tanított. Téged tanított, Adrián? Nem. Nem. Rengeteget beszélgettünk, például az egyik központi kérdésem az volt akkor még, hogy hogy lehet egy Yesterday-t így énekelni, hogy mindenki bőg, de te nem. Tehát ez hogy van technikailag, és hogy van lelkileg. Akkor mégiscsak tanított. És technikai, igen, tehát így igen, de nem volt az, hogy most énekeljünk, és tehát beszélgettünk róla, hogy, hogy igen, ez egy olyan lelki folyamat, hogy a gyomrom fölé teszem. És fogalmam se volt, hogy miről beszél, meg vannak ezek a mondatok, ha majd megtapos az élet, akkor úgy fogsz énekelni, mint én. Hát megtaposod, de még mindig nem érzem, hogy úgy énekelnék, mint ő, de most már tudom a gyomrom felé tenni, fölé, tudom. Tehát tudom azt az érzést, hogy ne, igazából már a közönség kell, hogy megélje, és nem nekem ott a színpadon. Az a jó, hogy azt a Fehér Adriánt halljuk, aki már sok mindent elmondott, de arról nem beszélt, hogy gyakorlatilag ő volt az egyetlen ember, akire Cserháti Zsuzsa egy interjúban kijelentette, hogy a Fehér Adrián az utódom. Rövid volt ez a comeback? Igen. Egy szóval bővebben. Ez a comeback arra elég volt, hogy ezt a két korszakot ötvözze olyanná, amitől az egész felemelkedett. Tehát a úgymond 90-es évek előtti nagy slágerek élőben, újból, színpadon, lemezen konzerválódtak, és ez az időszak az új dalokkal együtt azt gondolom, hogy úgy helyére tette ezt az egész dolgot. Ennyiben nem volt rövid. És itt egy olyan eszencia jött össze, egy másfél órában, amiben nem voltak üres járatok. Tehát, és ahogy telt múlt az idő, 96, 97, 98, ugye a közönség is, ugye a régi dalok újra belettek emelve, élőben az új dalok slágerekké lettek, és egy nagyon erős koncertprogram jött ezzel össze. Nagy visszatérés ezekkel az őrületes, sikeres koncertekkel, leküzdve azt a 10 métert, ahogy elment a mikrofonig, itt tudta magában konzerválni ezt az örömöt, ezt a sikerérzést az utolsó években, édesanyád? Ez egy érdekes kérdés, ez is rengetegszer felmerült. Én azt gondolom, hogy ilyenkor azt nem veszük tekintetbe, hogy amikor valaki egy ilyen folyamatos hullámvasúton ül, akkor mennyit veszel tőle az, hogy felkapaszkodik? És mennyit érzékel a sikerből, vagy mennyire megy ez az egészség rovására? Tehát ezeket az embereket, bármelyik szereplőjét ennek a showbiznisznek, a sikeresség is felzabálja belülről. 2002-ben már nem tudta megtartani a Park színpadi koncertjét, és én meg meghívtam őt egy szeptemberi koncertre vendégművésznek. Hát természetesen miatta jöttek be, tehát nem volt kétség. Sok-sok héten át dolgoztunk azon, hogy mit énekeljünk közösen, hogy lesz, Big Band, tehát tényleg egy nagyon jó koncert. Reggel fölhívott, hogy Félünk című műsorunk kezdődik, ez egy ilyen bevett mondata volt, és aztán délután 5-kor lemondta a koncertet. Gondolom, ilyenkor a menedzserek azok ordítva, mindenféle perrel fenyegetőző, stb. Én igazából azt mondtam, hogy köszönöm, hogy eljöttél volna, és aztán egyszer csak fölhívott, hogy itt ordít velem a fiam, hogy ezt nem teheted meg velem, és ott volt este.
Volt egy koncertje a Kongresszusi Központban, amit azért nem fejezett be, elkezdett, mert a második szám közepén kijött a meleg levegő. És akkor bement az öltözőbe, izgatottan emberek, szervezők, akárkik rohangáztak össze-vissza, porszem került a gépezetbe, itt vége mindennek, balhé lesz, az emberek mindjárt idejönnek, szétverik a Kongresszusi Központot, vadul a pénzüket követelve, stb. Ő gondolkodott egy kicsit, megtárgyalta a dolgot magával, közölte velem, hogy ő most ki fog menni. Természetesen 65-en ajánlották fel, hogy ők most kimennek és megmondják, hogy itt nem lesz koncert. Te maradj nyugton, te beteg vagy, te nem tudsz beszélni. És ő közölte, hogy nem, hát mit képzelnek? Ezek az emberek fizettek, úgyhogy ő most kimegy és megmondja. És kiment, megtapsolták, szót kért, sírva fakadt, közölte, hogy ne haragudjon senki, de ő itt most ma egészen biztos, hogy nem fog énekelni, mert nem megy. Néha közben elment a hangja, beszélt közben is, illusztrálva mindezt, és közölte, hogy ő most meg fogja beszélni azt, hogy ezek a jegyek mikorra legyenek érvényesek, és ne aggódjanak, mert ő ezt egymaga szavatolja. És utána bejött, és közölte, hogy ezek most meg fognak engem ölni. És mondta neki, ezek az emberek megbocsájtottak, ezek az emberek szeretnek téged. És azt gondolom, hogy nincs még egy ilyen ember, nincs még egy ilyen előadó. Ő olyan vadul maximalista volt, hogy ez a történet mindennél jobban jellemzi. A koncertet természetesen megtartották utólag.